A pénzügyminisztérium írja ki minden tanévben a pénzügyi tudatosság fejlesztésért díjat. Minden éven egy intézményt, 3-5 pedagógust és 3-5 diákot részesítenek benne pályázati alapon. Ebben a tanévben országosan 4 pedagógust díjaztak, akik közül az egyik Bihari Sándorné, a Sátoraljaújhelyi Szent István Katolikus Technikum és Gimnázium tanára. Az elismerés célja azok kiemelése, akik tevékenysége jelentősen hozzájárul a pénzügyi tudatosság fejlesztéséhez. Ebben az évben tulajdonképpen a díjazottaknál azt tapasztalhattam a laudáció kapcsán, hogy azokat a tanárokat emelték ki, akik a tanórai oktatáson túl a nevelésben, a pénzügyi nevelésben tettek le valamit, és az én munkámmal kapcsolatban is tulajdonképpen a tanórákon túlmenő tevékenységet díjazták. Tehát azt, hogy iskolánk már körülbelül vagy 10 éve a pénziránytű alapítványnak az iskolája, és a pénziránytű alapítvány iskolájaként tudatosan törekszünk arra, hogy a tanórákon kívül is legyenek olyan alkalmak, amelyek a pénzügyi tudatosságot, a pénzügyi öngondoskodást fejlesztik a diákokban. A Covid alatti távoktatás idején a pedagógus egy internetes videócsatornát is elindított, melyen a pénzügyi tantárgy oktatásához videókat gyártott. A feltöltött anyagok jelentős része több ezres megtekintési számokkal rendelkezik. A visszajelzések alapján nem csupán középiskolások, hanem felsőoktatási intézmények hallgatói is nézik a szakirányú ismeretek hathatós elsajátítása érdekében. Hogyha a saját szerepemet nézem ebben, akkor tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy nem én kaptam a díjat, de úgy gondolom, hogy ebben benne van azért nagyon sok tanárnak a munkája, akik segítették azt, hogy tudunk minden évben pénzhetet szervezni, és a pénzhéten minden diáknak egy külön tanórát, illetve 2 tanórát tartani, amikor egy adott pénzügyi területre koncentrálva próbáljuk a pénzügyi tudatosságokat fejleszteni. Ami nem annyira látványos, de a pedagógusok, oktatók körében mi minden éven szervezünk a pénzügyi számíteli ügyintéző képzésből országosan egy olyan találkozót, ahol megosztjuk az ilyen irányú tapasztalatainkat, és elmondjuk, hogy a mi iskolánkban milyen tevékenység folyik, mert azok az eredmények, amiket a diákjainkkal az utóbbi években elértünk, mindenképpen azt mutatják, hogy képesek vagyunk arra, hogy másoknak jó gyakorlatokat mutassunk. Az elmúlt 2 évben több az ország legjobb 30 pénzügyi számviteli ügyintéző tanulója közé került diákkal is büszkélkedhet az intézmény. A zseppénzügyes vetélkedőn országos második helyezést ért el a csapatuk az elmúlt tanévben, a korábbiban pedig a bankkód vetélkedőn érték el ugyanezt a szép eredményt. Így látható, az intézmény tanulói országos viszonylatban is erős szakmai képzésben részesülnek, melynek az egyik motorja Bihari Sándorné.